Sziasztok! A Nemzeti Konyhától vagyok, szeretném megkérdezni, hogy kik vagytok, honnan jöttetek és mit főztök? 3D Electric Kft. Itt fő egy marhalábszár pörkölt, a túlsó bográszban pedig egy lecsó. Egy tojásos, kolbászos lecsó. Nagyon jó. Ez nagyon gusztusos. Ez mennyi hús? 15 kg hús, egy 4 kg hagyma, kis paradicsom, kis paprika, aztán 6 főjön. meg a fűszerek. Igen, 6 főjön. Egy 3 órát legalább. Hát annyit legalább. Oké. Köszönjük szépen. Igaz. Sziasztok! A Nemzeti Konyhától vagyok. Szeretném megkérdezni, mit főztök? Paprikás krumpli lesz. És hol a lecsó? Lecsó ott van. Ja, a lecsó meg ezen az oldalon. Érted? Muszáj lecsót is főzni. És honnan jöttetek? Kik vagytok? Az OTP-ből. Helyből. Helyi OTP? Aha, oké. Nagyon szépen köszönöm. Sok sikert! Milyen pálinkát ittatok? Nagyon finom. Ez nagyon jó. Nagyon jó? Nagyon. Örülök. Nehézségükre majd jövök még egy körre. Nagyon szépen köszönjük. Sziasztok, mi a Nemzeti Konyhától vagyunk, és mivel szomszédok vagyunk a szálláson, szeretném megkérdezni, honnan jöttetek, kik vagytok, és miért vagytok itt? Hajdubihárból, én vagyok Gyöngyi, Jenci, Attila. És Kabára jött. Voltunk már itt, és jövőre is jönni. Nagyon tetszett, úgyhogy vissza is jött. De nem főztök, hanem csak a buli kedvéért? Vagy ellenőrizzük a főzést. Mi a Nemzeti Konyha csapata vagyunk, itt főz a csapatom, és mondtad, hogy kapunk tőled valami ajándékot. Igen, nyereményem. Matyika átveszi tőled. Nyereményemet felajánlom nektek, szeretettel. Nagyon szépen köszönjük. Finom lecsó legyen belőle. Nagyon szépen köszönjük. Várjál! Sziasztok! Mi a Nemzeti Konyhától vagyunk. Ti kik vagytok és mit főztök? Szentesről jöttünk, és lecsó lesz belőle, ha minden igaz. Igaz, úgy alakult, hogy ketten érkeztünk. Kicsit több létszámra számoltunk, de mindenkinek közben jött. Több marad. Úgyhogy most igyekszünk. És valami különleges trükk, vagy valami... Hagyományok. Hagyományos? Jó. Sok sikert hozzá, és... Köszönöm szépen. Sziasztok! Kik vagytok, honnan jöttetek, és mit főztök? Kiszai Vidrák vagyunk, és Csongrádról jöttünk. Igen? És lecsót készítünk. És Klasszikus kolbásszal. Igen, és ott a kis tárcsában is ül, mert azt láttam, hogy... Másik csapati, nem a miért. Akkor nem nézem meg, akkor tiéteket, mert te rajtad motor van, gondolom valami motoros klubosok is vagytok. Nagyon szép színe van. Szia! Egyedül vagy nőként a Bográsnál. Elmondod, hogy ki vagy, honnan jöttél és mit főzöl? Bertus Ildikó vagyok, a Kúrúgypi Kft. És a Nagyhús Kft-vel egyetemben közösen főzünk, itt két bográccsal. Úgyhogy sima hagyományos lecsót főzünk. Kolbászos lecsó. Igen, kolbász, füstölt kolbász, lecsókolbász, és semmi más nincs. És te egyedül? Vagy azért a fiúk segít? Nem, de főzni csak te főzöl? Nem, csak most körbenéztek a többiek. Oké. Úgyhogy én már csak így arcoskodok, hogy igen. Helyes. Ja, és egy kis rizst rakunk még bele, tehát egy ilyen sima rizses. Jó. Lecsó hagyományos. De legalább most te leszel benne Ennyi. tévében. Köszönöm. Én köszönöm, sziasztok! Szuvidált lecsó. Szuvidált lecsó! Szuvidált, igen. Ez a Lassan sokáig. szuvidált konsági lityi-lötyi. Úgyhogy így hívjuk. Lityi-lötyi, jól van. És honnan jöttél? Te is onnan a szomszédból, igen. Erős húsos alapanyaggal. Aha. Még csak az alja. Igen, de nagyon gusztusos és nagyon jó illata van. Az illata nagyon jó, köszönjük. Szia! Megkérdeztetem, hogy honnan jöttél és mit főzöl? Vincentről jöttem, és cigánylecsót próbálunk főzni. Hűha, abba csirkecombokat látok, ugye? Lehet szárnyat tönni csirke mellett, hát még comb mellett döntöttünk. Aha. Nagyon szép színe van, amíg még látok. Aztán. És az illata is isteni finom. Mikor lesztek ki? Káposzta is van benne, ugye? Jól látom. Igen. Aha. Szalonna is van benne. És honnan jöttetek? Vincent. Vincentről valami csapatot képviseltek? Vagy Ez a 48. Csak...
Jaj, ti vagy a kémia alapfokon. Gondoltam, hogy a 48 000 pálinka. De jó. Sok sikert a versenyhez. Sziasztok! Hello. Jaj, nagyon szép ez a lecsó is. De ez csak színlecsó, ha jól gondolom. Elmondjátok, kik vagytok, honnan jöttetek, és valaki, aki bátor a fiúk közül. Baráti társaság, semmi csapatok nem képviseltek. Nagyon szép a lecsótok. Nagyon szép. Köszönöm szépen, sziasztok! Üdvözlöm, szép napot! Nemzeti Konyhától vagyok, és szeretném megkérdezni, hogy Nemzeti Konyha. Igen? És szeretném megkérdezni, hogy önök kik, honnan jöttek, és milyen finomságot főznek. Szentesiek vagyunk. Szentesiek, igen. Van benne rágból kolbász, lecsó kolbász. Itt a kis pirítom. Ezen sírból kiszedem, ezen megy a hagyma bele. Röjtíztelem, és utána megy bele a két alapanyag, úgy Rétegesen. Aha. rétegesen. Nagyon jó. Hát sok sikert kívánok a versenyhez. Állomásról jöttünk. Na hát akkor nagyon jó. Tehát mit főztök? Meglepetésszerűen lecsó. Csak argentinosan. Meg fogtok lepődni a szomszéd soron. Minden második. Kakaspörköltet Marhapörkölt, pacal, paprikás krumpli és a De lecsó. gazdagok, mi... Nem, a lecsó az már csak ízesítő anyag lesz. Tehát komolyan mondom, hogy főznek egy kis adag lecsót, meg egy nagy adag valamit, és akkor azt Egyszer eszünk lecsót, az most. azért többször kell, Hát mi mert szegények vagyunk. ugyan már. Amúgy Köz hülyeség. alkalmazottak. Nem, ez Ja, a Lecsó Fesztivál szóljon a lecsóról. de pontosan mi is azt mondjuk, mi is főzünk, és mi csak simán jöttünk a lecsófőzéssel, tehát semmi extra, és megdöbbentünk, hogy mindenki más. Most megy. Na, akkor most újra kezdeném veletek, sziasztok! Bocsi, az előbb nem vette fel a telefonom. Az előbb nem vette fel a telefonom, Léci, mondd el még egyszer, hogy kik vagytok és honnan jöttetek. Félkezi birkózó. Igen, és mit főztök? Lecsós, kacsamány, jó. Igen. A másik az meg Hangosan? tökös, babos lecsó. Igen, és mint kiderült, a tök az nem a főzőtök, hanem a kacsának a töke. És kiemeled, megmutatod, hogy mekkora? Megyék egy szép, nagyobb is. Ajajajaj, nagyon szép. Nagyon szép. És köszönöm szépen. Sok sikert kívánok nektek. Sziasztok, ti vagytok a szomszédaink ott a házban. Vehetek föl rólatok egy kis filmet, hogy mit honnan jöttetek, kik vagytok, Na, szóval sziasztok. Honnan jöttetek, kik vagytok, mit főztök, és mutasd meg a bográcsodat, amit főzök. Megyünk, Szlovákia. De várj, honnan jöttél? Szlovákia, Vágselje. Igen. Jó helyen. És mit főztök? Egy kis lecsót és babgulyás. Jó, és akkor megnézzük, Akkor amit nézzük. főztök, jó? A lecsó már kész van, és a babgulyás még fő, mert a babnak egy picit tovább tart. Mekkora csontok vannak benne. Hát igen, ezt majd fogom most. Aha, ja, és ez a nagyszemű bab, gyönyörű, nagyon gusztusos és jól fő. És akkor megnézzük még a lecsótokat is. Aha. Gyere ide, mert itt fogom hallani, amit mondasz. Oh. Ez tojásos lecsó? Tojás. Aha. Egy kis kolbásszal megvadítva. Aha. Igen. Nagyon jó. Majdnem szlovák módra. Szlovák módra? Mert tojásosan eszitek a lecsót mindig? Többnyire igen. Többnyire azzal eszitek. Jó. Tökéletes, de azért külön ezt a kis díszt is. Jaj, Istenem! Megkérdeztetem, hogy önök honnan jöttek és mit főztek? Jaj, Kiskunfélegyház a birkózás. Akkor lehet, hogy már ővelük ott a túloldalon csináltam. Igen, ez a zenekar, az én zenekarom. Jó, de gyönyörű ez a kosár. Már nagyon örülök, hogy tetszett. Csodaszép. Hát nagyon szépen van összerakva, persze, hogy tetszik. És nem műanyagok a paprikák, látod milyen szépek? Tök szép. Hát jó. Ez csodaszép lett, fiúk. Köszönöm. Segítettek a szomszédok, azt tudom, de a színe, az állaga, a sűrűsége gyönyörű. Nagyon-nagyon szép lett. Köszönöm szépen. Remélem, hogy sikerül valamit nyernetek vele.
menni! Ott most már elkészült, szedjed, mindjárt.